Hát srácok, annyit szeretnék nektek elmondani, hogy sikeresen megérkeztem Magyarországra. Pillanatnyilag 2 óra 47 perc van. Fáradtságos úton és mindenen vagyok keresztül. Szóval, igen, hát ennyi lenne ez a kicsi videó. És hát igazából megmutatnék nektek most egy összeállítást, hogy mi is történt ott. Ez egy kicsi összeállítás. Valamennyiben benne vagyok, valamennyiben nem. Mindenki benne van. Szóval hát akkor lássuk azt a videót. Na szóval ezt a videót nem én csináltam, látszik is a minőségem, mert ez jobb lett, mint jobb minőségű és jobb tartalmú lett ez a videó, amit most meg fogok nektek mutatni, szóval látszik is rajta, hogy nem én csináltam. És hát akkor lássuk a videót. Ja, ezt a videót Hajman Helga és társai csinálták. Szóval hát nézzünk is vele. Welcome back to the morning show. Before we say goodbye, here is a short movie about the Hungarian students' adventure in Portugal. Okay. Szóval ezzel szeretném megköszönni nektek, hogy velem tartottatok ezen az utazáson. Szóval én Pide Pirates voltam, és köszönöm megint, hogy itt voltatok. És várlak a következő videóban benneteket. Sziasztok! Hello, igen? Oh, ja? Sziasztok, én Pide Pirates vagyok, és ma videó!